Sziasztok! Szabó István informatikus vagyok. Ebben a videóban a Bosch Tronic Heat elektromos kazán programozását, beállítását mutatom be. Ha hasznodra válik a videó, kérlek nyomj egy lájkot és iratkozz fel a csatornára azért, hogy a YouTube algoritmusa több emberhez jutassa el ezt a videót, és többeknek segítsen ennek a megoldásában. Miután minden szempontból üzemkész a kazánunk, egy nagyon egyszerű felépítésű, ám annál több odafigyelést igénylő kezelőegységgel találkozunk. A kezelőpanelen látható egy LED kijelző, egy funkciógomb középen és két nyíllal ellátott felfelé-lefelé módosító gomb. Fontos megjegyezni, hogy minden beállítást a középső funkciógomb megnyomásával kell jóváhagyni, rögzíteni, egyébként a beállított értékek a korábbi státuszra váltanak vissza. A kijelzőn alaphelyzetben 3 információ olvasható le. Az egyik mutatja, hogy hány fűtőtest üzemel a kazánban a 6-ból. 2 függőleges vonal azt mutatja, hogy e pillanatban egy sem. A vízszintes megjelenő vonalak száma és helyzete mutatja, hogy mely és mennyi fűtőtest kapcsol be. A maximálisan üzemelő fűtőtestek számának beállítását hamarosan megmutatom. A másik információ a funkciógomb egyszeri benyomásával hívható elő. Ez mutatja, hogy hány fokos a kazánban lévő víz hőmérséklete. A harmadik információ a kazánon át futó víz kényszerített hőmérsékletét jelzi, amely a funkció alatt a nyíl gombokkal állítható be. 2 vízszintes vonal esetén nincs kényszerített hőmérséklet, a felfelé-lefelé gombokkal viszont ez beállítható a kívánt értékre. A funkciógomb 5 másodpercig történő megnyomásával előhívható a paraméterek beállítását célzó menüsor. A paraméterek beállításakor villog a paraméter száma, illetve a funkciógomb megnyomásakor elkezd villogni a paraméter beállított értéke is. Az első megjelenő paraméter a PA00, majd az ehhez tartozó érték is megjelenik, ha megnyomjuk a funkciógombot. A PA00 paraméter értékét nullára kell beállítanunk, ha nincsen szabályozó termosztátunk, illetve egy értéket állítsunk be, ha van ilyen. A PA01 paraméter a szivattyú kikapcsolás késleltetését adja meg percben. Mit is jelent ez? Ha a kazánban átfolyó víz hőmérséklete eléri a kívánt értéket, akkor kikapcsol a szivattyú, azonban mi adhatjuk meg, hogy milyen késleltetéssel történjen ez. 0 értéknél nem adunk meg késleltetést, tehát azonnal kikapcsol. 1 és 10 között percben meghatározhatjuk, hogy hány percig működjön még a szivattyú és úgy kapcsoljon ki, illetve 11-es érték beállítása esetén arra utasítjuk a kazánt, hogy soha ne álljon le a szivattyú, folyamatosan menjen a fűtés ideje alatt. A PA02-es paraméterrel állíthatjuk be, hogy maximálisan hány fűtőtest üzemelhet egyidejűleg. Az érték 1-től 6-ig változtatható. Mivel minden egyes fűtőtest 4 kW elektromos áramot vesz fel, használhatjuk ezt a funkciót takarékossági célra, esetleg olyan megfontolásból, ha fontos szempont az, hogy milyen gyorsan tudja felmelegíteni a kazán az épület rendszerét. Nagy épületek esetén a gyors felfűtéshez több fűtőtest szükséges. Fontos tudni, hogy a fűtőtestek maximális teljesítménye nem haladhatja meg az elektromos rendszerünk kapacitását, így ennek keretein belül szabad állítanunk ennek mértékét. Egyébként a túl sok fűtőtest bekapcsolásakor egyszerűen lecsap a megszakító. Egyébként a fűtőtestek kiválasztását a kazán automatikája végzi olyan szempontok figyelembevételével, hogy minden fűtőtest használatban legyen, legalább felváltva, ezzel közel azonos időre tolja ki ezek elhasználódását. Ugyanakkor azonos időt hagy mindegyik fűtőtest pihentetésére is,
amellyel megnöveli mindegyik élettartamát, így ez nagyon praktikus és okos megoldás ebben a kazánban. A működő függőtestek számát az alaphelyzetben lévő kijelző mutatja a vízszintes vonalkák megjelenítésére. A PA03 paraméter beállítását a szabályozási mód kiválasztásakor alkalmazzuk. Ha a szobatermosztátunk van, ott a nulla értéket kell beállítanunk, egyébként ha nincs, akkor is. Ha időjárás függő automatikus rendszerszabályozásunk van, ott az adaptív szabályozáshoz az 1-es funkciót választjuk. Az úgynevezett PID szabályozás esetén, amely egyébként nagyon fontos szabályzást tesz lehetővé, a 3-as funkciót állítsuk be. Ha EKR kiegészítő modulunk van, akkor további 3-as és 4-es érték is áll rendelkezésünkre az Equiterm szabályozáshoz, illetve a megfelelő feszültség beállításához. Ha semmi különösebb eszközünk nincs, akkor ezt a paramétert hagyjuk nulla értéken. PA04 és PA05 paraméter csak akkor hívható elő, hogyha megfelelő hardware is rendelkezésünkre áll. A PA04 paraméter 2 lehetőséget rejt, amit csak GSM modul alkalmazása esetén használunk. Nulla értéket adunk, ha a telefonon csak ellenőrizni szeretnénk a kazánemelését, és 1-est, ha vezérelni is akarjuk. A PA05 paraméterrel a fűtési jelleggörbe párhuzamos eltolásának értéke állítható be. Ez csak akkor használható, hogyha a PA03 paraméterben az Equiterm szabályozást adtuk meg. Végül a PA09-es paraméterrel a kijelző fényerejét állíthatjuk be százalékos értékben. A kijelző nyugalmi helyzetben kisebb fényerőre vált, ennek csökkentett értékét tudjuk itt meghatározni.